Sziasztok! Ebben a videóban itt van velem Adri. Most egy ilyen teleraktuk gumival. Ez a lobbancgumi. Ezt a ceruzatartót, és ezekben ilyen kis figurákat rejtettük el, 3-at, és aki előbb megtalálja azt a 3-at, az fog nyerni. Akkor nézzük is? És akkor 3, 2, 1. Nem találom. Azt hiszem ki. Nem fogtam ki egyet se. Megvan! Egy. Én nem tudom, hogy nem szedtem ki. Nem jön ki. Nem tudom. Szerintem már kihúztam, de nem tudom, hogy hol van. 1 megvolt. 2 megvan. Szerintem már kihúztam. Azt hiszem. 2 megvan. Hol van nekem a többi? Ugye? Ezekben. Megvan! Megvan a 3. Jó, hát Itt van ez a kis cica. Itt van a delfin. Itt pedig megvan nekem a gitár. Várjál, azért nekem még meg kéne keresnem. Hogy segítsek. Ott van. Jó, akkor megvan nekem is. Neki is megvan ez a nem tudom mi. Pillangó, ez az Apple, ez pedig a... De! Na hát ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok!